a baba. Csics. Na megint. Ügyes vagy. Igen. Sikerül elérni? Háj, megvan a sapka. Mindjárt megvan. Megmutatjuk, hogy tudod levenni a sapkádat? Na figyelj. Panni, leveszed a sapkád? Vedd le a sapkádat. Vegyed le a fejedről. Vegyed le. Ügyes. Levetted. Nagyon ügyes vagy, igen. Leesett. Leesett a sapka. Na, le tudsz érte hajolni? Jaj, csücs. Na? Fölállsz megint? Ügyes. Nagyon ügyes vagy, igen. Jaj, csics. Csics. Ez a baj, csúszik, ugye? Csúszik ez a takaró, nem lehet benne kapaszkodni. Jaj, mindjárt elborul a baba. Várjál, segítek. Na gyere.